Halló, sziasztok! Halló, halló! Na, let's go! Sziasztok, üdvözlök mindenkit! De esetleg szeretnél valamit, valamiről beszélni? Mú. Szóval Ott is igazából ennyi. vannak-e elvárások? Hát, Bármiféle. ugye nyár, mondták, hogy nyáron elkezdik. Wolverine, az biztosan lesz, azt már mondták, hogy avval fogják elvileg kezdeni a műsort. Is. Meglátjuk, hogy mi folyik itt. Gyöngyösen? Jó. Mm-hmm. Na, hát akkor szerintem eleget húztam az idődet erről kapcsolatban, úgyhogy akkor ne húzzuk az időt, ugye? Akkor átkapcsolom a dolgokat, egy display capture-t, aztán hát akkor 3, 2, 1, mehet. Hú! Elnézést. Na, nézzük, mi folyik itt. Oh, yes! Oh, fuck yes! Várj, erre abszolút. Ja, hogy ez is Insomniac, amúgy ezt nem is tudtam. Ez Insomniac, igen, pókemberektől jön. Oh, yes! Yes. Hi, I'm Marcus Smith, creative director for Marvel's Wolverine. Today, we're excited to debut a new look at the game. To set the stage, Wolverine is in a race against time to rescue a group of kidnapped mutants before they're shipped off to parts unknown by cybernetically enhanced mercenaries known as the Reavers. However, Logan quickly discovers he isn't the only mutant attempting to save them. Let's take a look. Nem ő az egyetlen? Micsoda! Szervusz amúgy Moritz. PS5 Pro-n van felvéve. Redhead. Might be our only lead. Looks like she took off into the industrial park. All right, let's search the area. Give me a status update. Oh dear Perimeter lord. stable. Holding position. Kurva életbe. Holy shit, bro! What the fuck? What the fuck? Gor van. Azt láttam. Nagyon örülök, hogy nem korlátoztak ezzel. Stay sharp. I don't like this. Should do another sweep. It's too quiet. Nem hallotta az úriember, hogy mögötte... Oh my god! Jézusom! Oh my! Te jó ég. Hú, az majdnem túl sok a vér. Hát, ilyet én sem gondoltam, hogy mondok amúgy, de megtörtént. Majdnem. Hú, az tetszett. We're gonna be broke. Tényleg. We already broke. Mi? We already broke. Ja, az meg a másik. Hogy abban biztos vagyok amúgy, hogy minden izéka fog megjelenni szeptemberbe. Ja, hát én most picit örülök, hogy a Fable-t halasztották. Azt halasztották? Ha, Mikor? 27 Hála Isten! Van idő még játszani! Ja, GTA-t nem ki akarták kerülni. Ja, hát ez érthető. Lesz idő a 2 meg a 3-hoz, ja, hát igen. Holy fucking shit, bro. Ó, Hoho. jó van. Hello. Még eddig nem lenne rossz megnézni az X-Men filmeket se. Don't worry. You're not going anywhere. Neked lehet, hogy jobb játszani. Lehet, hogy többen lehet játszani? Hát, nem, szerintem jobban fogod értékelni az új játékot, ha... Ja, hogyha végignézem.
Ja most írtak, jó, rosszul érted a fasza. Amit a Fable. Ja, hogy azt? Ezt te ma izét. De az biztos amúgy. Jesus Christ. Hát nem spóroltak, na. Oké, jó van. Azt is lyukad a izé az ember is. Rendesen izé a háta, izé, lyuk van. Kráter van a hátában, mi a fasz? Jesus Christ. Gondolom, ahogy sérülsz. Oh my god! What the fuck, bro? Oh my! Jesus. Ezt szeretni fogjuk. Mikor jön ez ki? I'm waiting. Shut up and take my money. Yeah, konkrétan. Szerintem lesz ebben montas compile-os videót, tudod? Ne. Oh. Motor. Az jó, azt tetszik. És Ja, klasszik. izé, hallod? Hogy volt a izé San Andreasban? All you have to do is hold in. Wolverine. Ez is keci akció. Dúsna. Ez nem Mondjuk az. jó, oké, ez egy Wolverine játék, tehát most milyen Igen, legyen, most- de... Ja. Ó, Nem a szerelemről szól az játék. hát nem. Ezt látom. Magyar. Bár mondjuk a karakter van, de nem arra híres. Jézus. Holy fuck, bro. De izé jó lesz. Izé is nagyon jó. Fú, a James Bond tegnap játszottam. Hú, Azt kurva jó volt. Kurva jó volt, basszony. Sokat nem játszottam, de azt hú, az végig nagyon jó volt. Nem lennék jó, mi az? Nem lennék jó ilyen kém. Mindig amikor bujkálni kellett, akkor azonnal szinte fight lett a vége, de... Ó, Isten! Jeez. Mi a geci? Oh my god. Lehelye. Oh my god. Hell yeah. Oh my god. Oh! What? Holy Christ, bro. Faszom van itt. Halálos iramanizáció. Hát konkrétan. Was hoping for the redhead. Ez a izé. A Cyber, vagy mi a neve? A Tini Titánokból. Let's get you guys out of here. Are you a superhero? Look it. I'm Wolverine. Csak az a gond, hogy Wolverine az Marvel, a Cyborg meg DC, szóval... Á, tényleg, ja, tényleg, ja. Még nem- GG. Very nice, very nice. Nagyon Oh adja. Nagyon adja. Oh my god. Holy shit, bro. What the hell? Ó, jó lesz ez. Jó lesz ez. Jó van. Lényeges karakterek. Jó van. De az meg a izé volt, nem? Hogy hívják? Fuck me! Szeptember 15! We hope you enjoyed that new look Let's at Marvel's go. Wolverine. This is Let's a go! single-player, Ezeket írni kell, adventure mondjuk. game featuring Írni a kéne focused, valahol. story-driven experience Még egy that will 30 000. send Logan Baszom. on a perilous journey across the globe. Ezen gondolkodom, hogy a GTA Innocent 6-ba, mutant lives are at hogy stake. ha lesz valami nagyobb verzió, ami In this esetleg game, ad mutants live in hiding, fearful of those who valami hunt them plusz, down, while mit most of the tudom world én, doesn't even know they exist. fizikai cuccot, akkor lehet, hogy megveszem azt amúgy. Like Jean Jó, ja. Grey, Ilyen collectors. Mystique, Ja, mondjuk egy ilyet. Sabretooth. Ja, Sabertooth, ja. We also showed you a glimpse of the brutal combat you'll experience yeah. in Marvel's Wolverine. It's fast,
fluid and visceral in the way that Ezt látjuk, only hogy Logan fest. can deliver. Az, hogy fluid, azt nem tudhatjuk, Marvel's de... Wolverine is Látjuk, hogy available vörös. full advantage Ja. on PlayStation 5 consoles. And we cannot wait for you to get your hands on it when it launches September 15th, Hát nekem mondod. 2026. We're also Addig happy össze to kell szedni announce that you magunkat can streambe, hogy pre-order kapjak your egy copy today at the end kódot of a... the show in select markets. Check A out fejlesztő. PlayStation's blog for more information. On behalf of everyone at Insomniac Games, thank you. We'll see you next Az time. Insomniakkal még nem volt feltétlen probléma. Két Spider-Man játék is volt, kegyetlen jó volt. Mind a kettőt meg lehet nézni a YouTube csatornán, sziasztok! Hello and welcome to State of Play. I wanted to start by thanking Marcus and the whole team at Insomniac for that extended look at Marvel's Wolverine. We've got a ton more to share with news and updates from both PlayStation Studios and third-party studios Let's from go. around the globe. Let's get right to it with the latest from our friends at Arc System Works, XDev, and Akkor Marvel fight szó. Games. Na. Ezt már lassan egy éve hirdetik. Ja, igen. Még nem rossz. Tetszik a design meg minden. Ilyen tipikus Marvel vs. Capcom féle játék. Ja, fighting game, ja. Aha, igen. Street Fighter Tekken ilyesmi. Aha. Mondjuk jó a stílusa meg ezen, amúgy. Ezek a játékok mindig népszerűek voltak. Doom. Knights of Doom. Let me show you why you should kneel. Think you're a genius, Doom? Your works are mere trinkets. Mikor aláírom, hogy jó a And now my grafika, minden, az effektek kurva jól néznek ki. Hát nyilván ilyen komixos, de hát az a lényeg. Jó irányba vitték. Violence will solve nothing, Eric. my dearest Aurora, mutant kind shall rise. Kár, hogy rohadtul nem tudok verekedős játékokkal se játszani. Béna vagyok benne. Hát mondjuk én sem vagyok jó ezekben. Nyomkodom a hézét, a kontrollert. Ó, ez most melyik volt? A Green Goblin vagy a Hobgoblin? Elvileg a Green Goblin. Hoppa, Carnage. Oh, Carnage! Oh my god! Erre nem számítottam. Erre nem A számítottam. Carnage már nem is tudom azt, hogy hogyan volt, mert ezt gondolom a Venomnak valami fejlettebb, vagy vérszomjasabb verziója. Körülbelül ilyen. Ja. Megbízom, jó van. Don't be greedy. It's mine. Knights of Doom, destroy them! Assemble! The end is near. Oh my. Oh my god. Az igen. Jó van. Jó van. Az igen. Az... Még egy csoport. Jó van. I see much from my perch atop the tree of tranquility. Yet, there are some outcomes that are uncertain, even to me. Ez aranyos eddig. No way! Új Rayman game? Ah, igen. Már ideje volt. Holy shit! Your heroics will no doubt be the stuff of tales twice told throughout the glade of De dreams. kirászott a ideg, te. Utoljára még a Botival játszottam tesómmal. Almond biscuits? But... Oh! Ó. Ez már 2,5D, vagy? Vagy ez... Hát, Vagy minek hívják ezt? hát 3D, hát 2.5D, de mondjuk 3D csak úgy platformos. Ja. Mint az előző játék. Ja. Ez is vizuálisan annyira egy szép játék, hogy Igen. most is. Kinek van ennyi pénze, bro? Hát, megnyertem volna a Technics-et. Hát igen. It's 4 against 1! You don't stand a chance! Maybe he stands a little bit of a chance. Bullbox to the rescue! I am as fast as a falcon!
De most fogja mondani, I'm as fast as a fuckboy. Ezt a fuckboy. Közleg szerint multis játék, kolpos. Azt adnám. Játszhatnánk. Na, adnám. Retold. Na de várjál. Ez full úgy Hát október 1? Hát persze! Oh my god. Of course. Még a Wolverine-nek a... mi a neve ennek a játéknak? Dave. Ja, Dave the Diver. Azt is meg akarom nézni, amúgy már nagyon régóta. Mert mondják, hogy amúgy nagyon jó. Sokan mondták rá. Még jó. The Art of Sushi. Ja, ez egy prequel. Ez egy Alice May story? No way. Mi ez az? Tékre megy. Szóval, ja. Punch out the chef. Shit, sorry guys. Biztos chilles játék, szóval lehet, hogy nem rossz. Hát amúgy biztos. Mit mondtad, 15? 51. Akkor indítsd. Ja. Ez valami multiplayer játék. Ma látom. Még egy live service játék? Lehet. Parkour játék? Vagy az? Japán zeneben van. Isten. Sorry guys. Jókorú! Nagyon érdekesen néz ki. Ilyen Control, kettőféle, hack and slash, combo. You are not alone. 3 player code. Okay. Ja, akkor mégsem úgy multiplayer játék. Full azt hittem, hogy valami... Nem is tudom. Én azt hittem, hogy valamilyen shooter lesz, de nem. Hál' Isten nem, de... Érdekesnek néz ki amúgy. Jó. Ezek a japánok. Hol máshol lehetne egy kék lángot köpő, egy fölgyújtó csontváz óriás a város közepén, ha nem Japánban. Szia! Did you miss me? Long time no see. I missed you! I missed you too! De ki vagy? Hát őt nem vágom. 今日皆さんにお届けしたのは妖怪ハンターアクションゲームケムリです。舞台はケムリシティ。この世とあの世が混ざってるカオスな街をアジアをベースにいろんなカルチャーが入り混じってます。煙あるところに妖怪ありという言葉がありまして、それを妖怪ハンターが見つけ出します。そこで使うのが妖怪ハンターだけが使えるフォックスウィンドウ、狐の窓です。この窓を介してパラノーマル現象や妖怪を見つけ出してで可視化してそこに妖怪をハントする。しかし妖怪をただただ集めるわけではありません。私たちのゲームでは妖怪と契約をしなければなりません。頂上をまとい未知を狩るあなた自身に憑依してもらいます。そして憑依した妖怪のパワーを使って憑依アパレルというかっこいいアパレルをまとってスーパーパワーでもっと強い妖怪に挑んでこの世界の謎に近づいていく。ハンターは種類が3つありまして、1つは刀ハンター、もう1つは弓ハンター、
次はシャーマン。そこで皆さんお気づきの通りマルチプレイあります。仲間と一緒に暴れて死にかけて妖怪ハンターとして一緒にこの煙シティで煙って遊んでいただければ嬉しいです。 Hát érdekes amúgy, nem お mondom. 届けして笑いをお届けしたい nem と rossz. 思って煙 Szerintem nem を rossz 作っ ez. てます。あの世に最も近い都市煙シティへようこそと言いたいところですが、煙はまだまだ開発中です。情報いっぱい落としていきますので、もうとにかく煙の世界をこれから楽しんでください。レッツ煙、煙っていこう。シュッシュッシュシュッシュッシュシュッシュッシュ。 Oké. Imádom az ilyen embereket. Szóval elmaradjatok, mint én. Kevés ilyen emberek szóval. Ah, Na, akkor még egy 30. igen, jöhet a Legacy. Been halfway across the continent looking for you. Biztos, hogy nem lesz rossz, de... Hello. Hard woman to track down. Nem olyan itt van a real Indiana Jones. Yeah. De ez a régi Tomb Raidernek az arca, nem? Tehát ez a legelső játékokból, vagy? De nem ezt, akkor szerintem ez a... Ja, ez inkább. régi. Ez inkább a régebbi stílus. Ez a remake vagy remaster, vagy mert ez. Ó, igen. Ez a régi. Ma úgy mondom, hogy a régi stílushoz. Várj, most a másik játékos mutatni fogják? Már melyik másikat? Hát 2 Tomb Raider játék lesz. Ja, igen? Igen. Van ez a remaster remake, meg egy teljesen új irány is. Ah. Holy moly. De ez ezen a régieken kívül nem egy új? Vagy ez a régi? Csak ennyire felhúzták? Vagy ennyire megcsináltak a régi? Igen. Ez egy remake a legelső játék. Say, you captured your good side. Huh. Igen, ma ugye a dinoszauruszok. Ez volt az első játék. Ez egy remake. Az első játékból. A másik meg a Tomb Raider Catalyst, az meg ez egy kimondott új játék. Aj, bazzeg, pedig ezt is úgy játszanám. Hogy lehet egy játékot kiadni? Február 12, persze! A Rayman után majd ezt is. Akkor nem mutatják a másik játékot. Great Ape. Ez ismerős az a stúdió. Halló? Hello? He's big and loud. Oh, észrevett. Holy shit. Ugye nem egy Jurassic Park játék. Hát azt el se hiszem akkor. Egy FPS módba. Oh no. Oh hell no. Nem tudom, elég jó néz ki majdnem szerintem. Ez... Habár nem. Holy shit, hát ez egy horror játék akarna lenni amúgy. A ezt kell neked, Bence. Aha, ez persze. Hálás. The Lost Wild. The Lost Wild. Oké, jó van, ezt figyelni fogom. Biztos vagyok. Oh shit, még egy Dark Souls játék, ez kell nekem. Faszom. Oh, hell no! Nem, ez nem a izé. Faszom neve. Dynasty Warriors 3? Oh my god. Próbálom karaktereket. Jesus. Várjál. Most őszintén most nem tudom. Phantom Blade Zero? Amúgy ja, szerintem az. Az.
Szia, random történetek. Köszi a megfejtést. Amúgy tényleg az lesz. Az mondtam, hogy Zero igazabban. Full trailer and pre-order launch summer. Igen, és mikor jön ki? Ez a játék nem jött ki. 2023. S-Game first showed us Phantom Blade Zero in passing. I don't know, bro. Tényleg? Azt hittem ez már This kijött. game had incredible potential. Nem jött akkor ki? Look forward to more details Phantom on Blade. gameplay and Azt hittem, story az már deep dive kijött. coming later this summer. Azok szerint nem. Next, Okay, well. let's head over to the sandworm-infested sands of Arrakis in Dune Awakening. In this open-world survival RPG, Ja, ez most you kap can fully frissítést, immerse azt hiszem. yourself in the world Jön of Dune. PS5-re. Unravel a cinematic story Ja, nem, az egy filled másik with játék, mystery bocsánat. and intrigue, featuring many of the characters from the books and movies. Find the Fremen, wake the sleeper. Na hát igen, itt is vannak problémák, hogy nem nagyon vágom ennek a világát, úgyhogy... Őszintén én sem. De nem is, el kell vallanom, nem láttam filmeket se, pedig egyszer elkezdtem az elsőt. Őszintén én sem, csak jeleneteket. Along Ezt the is way, kéne you'll nézni. discover new technologies, craft gadgets and Októberbe weaponry, jön. Már hogy and build a a... base of melyik? operations A that will Phantom grow Blade and vagy? expand as you progress towards A Phantom power and Blade az fortune. nyáron fog elvileg. Pursue the path of De the mi nem? Jesuit, De hát ha jön nyáron, Swordmaster, úgy, hogy már nyár van, Trooper, és nem or mondtak Mentat, semmit. and master Hát nyár piloting végén for azt mind mondták. control Azt írták and volna. hand-to-hand Ha. combat. A chatter nekem azt írják, hogy október. In Dune Awakening, you can choose to play with your friends Most. or alone in a brand new single player Akkor mode most arriving melyik? with the PlayStation release. Október igazuk van, ja. 29. Na. Akkor köszönjük valahogy- szépen újra az input. Ja, igen, köszönöm. Valahogy Dune elmaradtam erre a Awakening játékra arrives teljesen. on PS5 on Én azt September hittem kijött már. 22nd. A Phantom... Ja, Pre-orders start today. Phantom Blade. Nyári fesztiválon fognak többet mutatni, azt mondták. Dynasty Warriors 3 is getting remastered. Na, ez a Dynasty Warriors 3. Oh, sheesh! Dynasty Warriors 3 Complete Dynasty Edition Warriors Remastered első is a rész az modern még revival of the PS2 vagy? 2001 game PS1. that established the foundation of the series. Players can become Azt nem war tudom over játszani. the Jó, de officers tudom, hogyha and nagyon experience akarom. intense Móricza nekünk ez one-on-one instabaj lesz skirmishes sajnos. across Ez vast is egy 30 000. And joining the battle is Zerwan, the protagonist from Dynasty New Warriors actions, Origins. weapons, és nem tudtam elolvasni. The Dynasty Warriors annyira jó? Ez egy... It's Igazából ez... Dynasty Ezt a Warriors nagy 3 Complete Edition Remastered hack and slash launches later játékokat, this még year. ilyesmiket, igazából ez Pre-orders start today. innen jött. Szóval ez az OG hack and slash From the modern award-winning játék. studio behind the Ori Genre. series comes a Újfaj. bold new Rayman vision Legends for action felújítása az RPGs. nagyon városnál. Hát, amúgy nálam is. No Rest for the Wicked is a brutal soul Ezt play akartam built egyszer around játszani veletek, a No Rest for the Wicked. De Ah, azt hiszem igen. a Together-t nem Step ezt, into hanem a a living Together-t. hand-painted world you can explore Én alone erről is fejtettem. or share with friends in your own persistent Bár mondjuk realm. ezek szerint ezt is lehet A akkor. world that evolves even when you're offline. Akkor még egy 30 000? The highly anticipated full Hol vagyunk már? world 200 000-nél? expands Én nem everything. tudom. Amúgy nem tudom, hogy tudtad, de már PC exkluzív játékok nem jönnek. A deep class Ja, immersion PS exkluzív. system Ja, igen, azt and vágom. hundreds of hours of Hogy content, sajnos már nem jönnek. including Endgame, all Köszi a with követést, random. crossplay and cross-save. Megértem most a légiát, de... Ja. Ja, hát értem én is a stratégiát, de... Launches on PS5 this October. Akkor várjanak vele 2-3 évet, érted? Egyik évet, igen, ja, most. Up next, Ez let's check teljesen in az with állnéz, Capcom hát most for an hülyeség. update on Onimusha Way of the Sword. Oh yes! Na, erről hallottam, hogy demo lesz. Beast isn't far from an Oni, you know. You do Nani? well to follow his example. I thought you'd see the appeal, Musashi. You shall not meet Nobunaga. Nobunaga. Na, erre nagyon kíváncsi leszek az újra majd. Most, hogyha majd lassan kitolom az egyes. Aztán amúgy nem sokára megjön a 2-es. Móricz kinevetett a Twitch-en. No ordinary Gemma can move like that. Oh shit. I doubt this area was designed to welcome Oh visitors. shit. Oh. The castle's owner must be terribly cautious. Isten báj, hát igen. És akkor most mindjárt bejön ez is, hogy február. 30 000. The fool who seeks strength yet rejects the power of the Oni. Oni.
Nekem meg még akkor tetoválás is lassan kezdődni fog. A jobb kezemre. Megy Unimusra gauntlet? Ne, hanem, hát amúgy japán motivumokkal már össze fejben meg, végül a ChatGPT-vel összeraktam egy ezért. Bocsánat. Bassz meg ez a szeptember, ez durva lesz. Meg az október is. Az október. Ez meg szeptember ez is, szóval... Szeptember ez is? Ha. Hát esélytelen. Végig kell gondolnom, hogy mivel fogok játszani, mivel nem, mert... Nem tudok, bazd meg. Szeptember az új október. Plusz aztán majd jön ugye a GTA 6. Hát igen, az meg november. Ez kapott demót, amúgy nem lett rossz. De ennyire szereted ezeket a játékokat? Hát... én mindent szeretek. Csak játszani nem tudok. Szeptember 25. Nálam Wolverine, Rayman, GTA, ezek lesznek megvéve. Hát! Amúgy tényleg a Wolverine. A Wolverine ez megint mikor? Az is szeptember, ugye? Nem. Ugye? But you won't have to wait long to try it yourself. Here's one more update from the Onimusha team. Micsoda? Na, mikor jön a demo? Ha ma jön ki, akkor ne is álltam a streamet. De az is szeptember. Hát ez nagyszerű, bazzeg. Szeptember, az félre kell raknom a szeptemberi hónapra konkrétan már. Szeptemberi kassa. Hát bazzeg. Does hope await or despair? No! Hát akkor szia Bence, én megyek. No way! What? Hol lehet? Húzom is át a képernyőt. Sorry amúgy. What the PlayStation? fuck? No way! Ja, mi az, hogy megkérdeztem, hogy hol? Hát egy izét nézzük, PlayStation izét. Hát ezt a hülye kérdés, hogy vettem mondja. Atyaisten. Na, PlayStation butója. Oh. Na, be is jelentkezek. Don't be a dick! Don't be a dick! Mi van? Ezt lehet, hogy én is megnézem akkor azután amúgy. Hol van itt az áruház? PlayStation Store? Sehol. Shut the fuck up, State of Play. Én nem tudom, hát etovenítani, de nem tudom. Onimusha, igen, itt van. És hol van itt a demo? Fuck you! Ez az új Silent Hill? Igen. Sheesh. Az előzőket se ártana kijátszani. I'm sorry, Úgy érzem, már megint egy áldozatával váltam. Bot. És ezt amúgy nem tudom, az hogy lehet izélni. Kapcsolt ki Bence, Hát de nem tudom, ez nem így csinálom. Hol van itt a demo? Mi nem látom a demo? Ez te voltál? 191 like. Azt tudom, azt köszönöm szépen, viszont... De gondolom többször nem tudsz. Csak azért. Holy shit, fúj, de undorítók vagytok. Mármint, hogy a játék. Köszönöm szépen. De tudsz? Tényleg? Akkor nagyon szépen köszi. Én is egyet tudok küldeni, vagy így. Ezt nem is tudtam. Mondjuk nem értek a TikTok-szhoz. Project Aces? Oh no. Ace Combat. Bandai Namco. Ace Combat 8? Ace Combat 8. Easy. Akkor még egy 30 000. Várják, ez a gyors átkapcsoltam. Giant? Hol a demo? Én csak találom a demót.
Nem találom. That's where the Wings of Thief comes in. The legendary. Amúgy itt vannak a régiek. Ja, ezek a felújítottak. Igen, a régiek ott vannak, de... More exposure. Where is my demo? Haha, got it! Megtaláltad? Yeah. A Way of the Sword rámész, ugye kiírja az árat. Még minden. Ott a 3 pontra rámész és kiválasztod ott a demót. What? Várj újra. Oh my god. You find it? Le is töltöm. Jó van, ja, gyorsan. már én is. Már nyomom. Gyorsabban. Azt a kurva. Amúgy az Ace Combat-ot egyszerre elkezdtem régebben, de aztán nem tudom, nem játszottam tovább. Jó játékok. Igen. Jó sztori benne, és kurva jó számok vannak benne. Hát az a nő, az meg nem a James Bondban most a MI6 főnöke. Na, végre elkezdtem letölteni. Na, bármi jutott itt mondtuk. Wings of Thief. Atyaisten, mennyi like, a fasz. Köszi szépen. Na, Bence, már csak 4 perc maradt a demóba. Ace Combat シリーズブランドディレクターの河野です。お待たせいたしました。Ace Combat 8 Na, Ace Combat 2. の発売日は Mikor jön ki? Október 2, no, azt mondtam. Early Access は9月20日。 Igazából az is szeptember. 今回の映像では皆さん Nyomom, mint a nem lenne volna. 一つ一つのカットに意味を持たせて約2分にギュッと詰め込んで Gyere át Twitchre is. Ott akarok majd csinálni, amit nem bánok, ha mindenkinek elmondasz, hogy majd ha elérünk egy 20 feliratkozót, meg 100 követőt, jó, nem lesz 20 feliratkozó, de 10-15-öt nem bánnék, akkor lesz majd egy GTA 6. Mi az? Sorsolás. Did you know there are 3 kind of aces? Ajándékozás, mindegy. Oh! Oh shit! Oh shit! Oh! Az előrendelés az megkapod az Ace Combat Zero, The Balkan War bonus digital version and an early purchase bonus for the physical version. Okay. Akkor... Most el is kell kezdeni reklámozni ezt, hogyha akarom, hogy legyen valami értelme majd. Szia! Azrael, köszi szépen a követést. Let's do it! És megjött a bot is. Köszi. What? Ez bőtt meg egyszer. Ezt szerintem tudom mi. Mi Force Paid? Nem. No? Lehet, hogy nem tudom mi ez. Oh my god! Ne tiltsatok le, ne tiltsatok le! Ne tiltsatok le! Ó, ez nem tudom most mi szintén. Szerintem ez nem az, amire gondoltam. Mondjuk elég érdekesen mentek a hordok. Forgatós autójáték? Ilyen forgatós. Szóval, halálos iramban 115. No way! What the fuck, bro? No way! Ahogy néztem. Aha. Great take. Think we got it. Yep, roll playback. Stuntman Hollywood. Ez még akár jó is lehet. Szerintem ez ilyen hasonló. Szerintem, mint a Burnoutban a stunt... Ja, tudom mire gondolsz. Ja. Ez ilyen hasonló, erre gondoltam amúgy. Először. Holy shit. Nasty injuries. It's like a beast tore him apart. A beast? Out here? Are you drunk or something? Do him up and show him out.
but he's still weak, so be careful. What's going on? Ez basszó lesz. Még egy valamit ezzel? Jöhetsz? Ne, ez horror. Akkor ezért tiéd az, Bence? Évek óta promóz... No! No! Jó, lehet lőni benne, oké. Bár mondj... Oh my god! Jesus. Bastard. What the fuck? And you're tough. Surprisingly lively for someone who just came out of a coma. If you want to survive. No, fúj, de szép, az mi a geci? Szép amúgy, tényleg. Ez baj! Ez jó lesz neked parapéntekre. Igen? PS5 Pro-n veszik fel, az a vicc. Hát amúgy, kéne egy PS5 Pro amúgy. Az a baj. Meg lehet sima PlayStation-en és nem kell megtetni. Szóval hogy fog PC-n kinézni? Hát amúgy. Ez ki fog jönni PC-n? Kijön, nem? Fúj, mi a fasz? Na ne! Okay. What the fuck? Jesus, milyen fizikája van amúgy, bocsánat. Good luck. Keep quiet in there. Kapaszkja. Fúj! Azt a kúra. Én 2 hónapja húztam be, hogy de jó neked. Nem cserélünk. Ó, ez meg Remedy. Control 2. Ja, ez az a Control 2. Igen. Ó, ott is ki kéne játszani az egyet is. Nek van ennyi ideje, baszki. But it was just a paperclip. Falling off a Még ez is jó játék lesz szerintem. The tiniest tremor before the main Hát nagyon sokat hallottam a 4-ről, vagy a 4-ről, 1-ről is. Ez egy népszerű játék volt annak, amikor kijött. You never had a chance. PC Master Race. Ja, csak ő lesz ilyen közelhajci fegyveres inkább, nem? Hát most többen nem milli. Ja, vagy akkor több, mert nem milli. A Control már 7 éves. Mennyi? 7. Azt. Az első játék. Ja. Ők gettó. The FBC locked me in that cell for years. Az meg én azt hittem, hogy NPC-t mondod. The hiss. It was a way out. People can change. The past doesn't matter. GTX 570-eset van. Ja, az azért már... Az azért elmennek a dolgok, na. Meg hát én is jobban szeretem amúgy tolni a PC-n, mert szeptember 24? Hát ez nagyszerű! Jó van. 30 000. Kontrolli megjelent telefonokra is kemény 2000 forint. No way. Ezt nem is tudtam. Igen, milyen érdekes már, hogy PS3, PS4 játékok is vannak ezért mobilon. Ó. Jász a neve? Ezért milyen neve ez? Marathon. Ja, az. Pedig aztán meg is valami játszottam bele egy stream-et. Ezért most csinálnak egy olyan server wipe-ot, egy újraindítást. Ja, igen. Ja, már most. Szóval nem jó jelek. Hát Bungie. Hát volt valami, amit mondtak, hogy valami nem tetszett az embereknek nagyon amúgy. Hát sok minden. Tehát ez is egy ilyen live service játék, ami menni fog egy kis ideig, aztán fut. 9-ig ingyen lehet vele játszani, mondjuk már megvettem, úgyhogy... Annó. Csak aztán mondom, egy streamet játszottam vele. Még azt sem nevezném streamnek, mert amúgy... 2 kört mentem rajta, azt hiszem. Vagy streameltem én? Azt lehet, hogy is streameltem amúgy. 15-től felfelé lehet játszani a kontrollal, mondjuk 15 Pro-n van, Pro Maximum, úgyhogy... Akkor menne!
Fúj, de csúnya. Most csináltak bele egy horror játékot, mi olyan geci? Erre a szarra nem adtam volna ki pénzát? Nem mondom, hogy én nem bántam meg, de... Már mindegy. Én nem tudom. Én megpróbáltam, adtam neki esélyt, csak egyedül nem jó. Egyedül nem adja. De a James... Jó játék, de máshol nem. Na de a James Bond. Bungie maradjon a Destiny-nél. Hát... Amúgy nekem... Amúgy tetszik az artstyle, mert minden meg ez az egész, hogy ilyen stílusa, de... Ja. Csak hogy csináltak még egy izét... Azt a... Minek hívják ezeket a játékokat? Az a... Amikor kijutsz, aztán viszed a cuccokat, vagy meghalsz, aztán... Extraction-re gondolsz, vagy mire? Mire? Extraction shooting. Ja, extraction shooting, Oh, RuneScape, Moritz! Oh, RuneScape! Jó, mondjuk nem a klasszik RuneScape, azért tegyük hozzá, de jó. Geci, meghaltam, mert ide néztem! Ez jön a PS Plus-ba ingyen? Oh. Uncover hidden paths, sorry, bro. And outmatch brutal monsters. Móric, aki emlékszem, amikor nálatok voltam többször, ott aludtam, mit tudom én, másnap reggel fölkelek, a Pali elindítja a gépet, az instant belép a játékba, az old schoolba. Szóval hát menni kell, mert fizettem érte. Minden gépindítás úgy kezdődött, hogy a RuneScape szinte instant indult. Én szeretném játszani ezt az új RuneScape-et, csak az a gond, hogy annyira üresnek, meg ilyen befejezetlennek látszik. Grind Road. Jaj, na itt, ezt figyeld majd. In June, battle colorful enemies with musical instruments in Guitar Man, one of the most stylish rhythm games from the PS2 era. Szerintem ezt egy 20-25 éve nem láttam. Ezt életemben nem láttam, de amúgy nem tűnik rossznak. Oh shit! Wow, Moritz! Moritz! Psyops! Wow. Oh my god! Úgy érzem, ti ezt játszottátok. Oh, és itt! Oh my god! Yeah, yeah! Yeah, Dawn of Dreams! Let's go! Let's go! Nem kell megvennem a 3-as, vagy ez a 4-es? Ez a 4-es. Ez a 4-es. Ez a 4-es. De ezt mondjuk el tudod kezdeni, mert ez igazából egy külön sztori a többitől. Hova haladunk egy... Itt nagy összefüggés nincs. PlayStation Studios, first. Akashi my lad. By dark stories. Our goal, confront the evil, corrupting paradise. This is Dead True International. Adventure Island. Tocsiba, vagy mi van? Nem, az a baj, hogy szerintem tudom mi ez. Én tudom mi ez. Ja, szerintem én is. Tudom. Nem mondom, de tudom. Ja, az Until Dawn 2. 2, ja. Yeah. Látszik rajta. Az elsőt azt mi is nagyon szeretek barátnőmmel is. Meg szerintem úgy fogjuk játszani, hogy ő játsza. Meg megnézzük. Hányan fognak meghalni? Mindenki. Shadow Drop volt tegnap ez a game. What? Ez kijött? Hát akkor meg kell venni. Még egy 30 000. Ja, hogy úgy Shadow Drop, hogy bemutatták. Ja, hogy ez... Ja, azt hittem, hogy ki is jött a játék. Oh my god. Holy shit. Oh yes. Take a deep breath. Let's go.
than mine. We're gonna have to jump! There's rocks down there! Oh! Can you do what Pepperoni. Oh! És itt a csávó! Jaj! Jé, visszatér, de jó. Yeah! Féltem, hogy PS5-ös bejapát? Mondjuk ez igaz. Everyone can live, everyone can die. Ja, hogy 20-27! Van az még. Hi, I'm Stu Tilley. Arra se ráz a hidegtől. Láttam a filmet is, minden imádom úgy. Olyan szeretem ezeket a játékokat. Tök jó, hogy Péter Beckman most. Ja. Én nagyon hiányoltam a többi játékot. Whenever you're ready. Having just signed a deal with a major TV network, they visit an abandoned tropical island. But beneath that beautiful surface hides dreadful, heartbreaking secrets, centuries old and hungry for vengeance. We're looking forward to sharing more details about this very soon, ahead of release in 2027. Thank you. Az animáció nem tökéletes. Hát mondjuk látszódott. Az nem a lényeg. This is a brand new title debuting with more than 20 minutes. Ja, ezt mondták nekem ma. So turn up the volume, sit back. 20 perc gameplay valami új cuccról. Mi a fasz? What's it gonna be, bro? GTA 7. GTA 7. GTA 7 előbb jelent meg, még GTA 6. Sony Interactive. Ajajajajajajaj. Ajajaj. Ajajajajajaj. Akkor valami van. 20 perc csak ebből fog állni, hogy fekete képelni. Találd ki. Mi az? Ja, hát ez a God of War. Ja, azt akartam pont mondani, hogy ez God of War. God of War lesz, ja. És Santa Marca! Az új második részével nem játszottam még. Mondjuk streambe az elsővel se, úgyhogy be lehet pótolni azt is. Na most mi lesz? Ez egy előzmény. Na, itt a 2D-snek a folytatása. You are free. Engedte a kátacba? Itt halt meg a anyuka. Vagy a lánya? Vagy a felesége. Laufey. God of War Laufey. Mondjuk ez egy előzmény sztori, akkor fiatalabbnak kéne lennie, nem? Ez egy előzmény. Már megint kicsi az Atreus, vagy Arteus, vagy a faszom. Jó, de Odin anyukája, de nem előzmény. Ja, hogy közvetlen a 2018-as idején játszódik. Aha. Milyen gettó lesz ebben? Kinyílt egy segluk? Oda kerül fel most, ahova az istenek szoktak, amikor meghalnak abban a világban. Ja, hogy akkor a nővel fogunk lenni. Ja. Gondolom. Igen. Szép. Még emlékszik Kratosra, meg mindenre. Oli. Így kezdődik feltétlenül, az igen? Hát ez csicsi. Holy fuck. God of War is hogy néz ki amúgy. Azt a kurva élet.
tele van mindig élettel a játékom. Alala! Azért megnézni, milyen van a néninek, vannak ott dolgok. Ja, tudja, csak poénkodik. Fogyatékos, ne foglalkozz vele. Okay. Burned clothes. The pyre. What happened? They're starting on the path. It's just... I didn't get to say goodbye. Elhely. Hoppá, micsoda double jump volt. This definitely isn't the light of Alfheim. Fölfele folyik a víz, minden. Ja! Hol van? Első reakciók, most kaptam apukámtól meg az új Valhalla vagy mi az új God of War Sziasztok! Úristen, vajon... ez már halott. Virág. Júj. Nagyon R2. Hol melyik? Ja, ez az R2, oké. Én játszok, tényleg. Jó, abba apukából dolgozik a stúdióban. Hát akkor... Nem működik a varázslat. Holy shit! Mi is leszettük az animusod amúgy. Ne nyomjad, jó? Ne nyomjad, menj aludni, kis köcsög. Bazzak, de jó játék lesz ez is. Oh. Jesus Christ. Még egy 30 000? Hát, ez is mindjárt október 10. Az Istenek túlvilágán játszódik, amit The Everywhere a neve. Hé, nem lopkodunk, akkor se halott. Nem szép dolog. Bence, nyugi, ez Miskolc, itt meg lehet csinálni mindent. Miskolc! Elfajzott egy róka, vagy te, vagy mókus, vagy mi bánat. És pont illik hozzá, mi? Indítom is. Bekaphatod? Ez a helyszín azért óriási dolog, mert a God of War történetében először több különböző mitológia keveredik benne amúgy. De az előzőkben nem keveredett több, vagy hát most, hogy nézve. A régiek ugye azok görög, nem? Vagy ezek voltak görög? Mitológiában. Hát nekem tudja már, várjál. Jó, kíváncsi leszek amúgy. És szerintem ez 20-27, max 28. Hát az első 2 játék ugye a PS2-ben ugye az inkább a görög mitológiákról szólt. Ja. Igazániból. A 3 az? Várjál, 3, nem emlékszem rá, várjál. 3, nem is tudom, mi volt. Mondjuk ott is az EUSZ-szal küzdött a végén, nem? Hát ott is volt görög, meg ilyen... Egyiptomi és ázsiai mitológiához köthető istenségek is vannak itt. Ja, ebben az újban. Minden is röviden. Aha. Amúgy... Érdekesen hangzik. Az 1, 2, 3 az görög. Az újak meg izé, nem? Holy shit! Az újak meg inkább... Jaj, a Thor meg ezek hova
észak... A svéd, vagy milyen mitológiai. A skandináv, jaj, a skandináv. Köszi Zsombor a TikTokon. Meg egy kommenübe. Üdv Zsombor. Üdv. Szia. Neked is elmondom, hogy érdemes követni és akár feliratkozni is Twitch-en, mert emótok is lettek. Ez egy dolog, de majd lesz GTA 6 ajándék. Twitch-en. De köszít is a követés. TikTokon. Csak még nem kezdtem el reklámozni, mert még túl korainak érzem azt. Holy. Ahhoz képest, hogy félje most halt meg, és már megint mondta a halászélén van, az eléggé durva, na. Igen, amúgy. Azt gondolom inkább ázsiai mitológia. Ránézésre. Az meg mondjuk majdnem egyiptomi. Igen. Another one bites the dust. Mama! Au. Ezt ő is megpróbálta kivenni, na hát csak segítettek a szákát. This is important to you. I wonder, do you think this could set you free? Oh. Jesus. Ooh. Ooh. Touch me again. Ez a... Menj vissza a konyhába a vibe-ot, vagy... Would you like to see how hard it is to die here, Godly? I can show you. You can't keep me here. The gateway is closed. There is no escape. Resisting the truth will only make this more painful. Sekhmet. No, Betsy. I will handle that problem. You deal with our new pet. Cica! Röviden a sztori arra fog szólni, hogy Fénynek meg kell találni a kiutat ebből a túlvilági fogságból, hogy valahogyan visszatérhessen és segíthessen Kratosnak. És megerősítették, hogy készül az új God of War is. Móricz, neked milyen PC-d van? Téged kérdeznek éppen. Már majdnem jó, csak kéne egy jó
vad videókártya neki. Nem tudsz valahol kisúranni, mert ott elég nagy geppeknek tűnnek ahhoz képest, hogy a csajom úgy elég vékony, úgyhogy... Nem egy szépen. Kell is kifélni. Azért ne túlozzuk. Just be careful. Csúrikám sír, amikor 2K-ban van a game. Fresh air. Oh, you're different. You're a cube. Talking. You know what? It doesn't matter. How do we get out of here? Yeah, we've tried. There's no way out. And you're a talking sword. I'm not the sword. I'm the ribbons, obviously. And my name is Rue. The cube is Frank. Obviously. The cube is Frank. There has to be a way out of here. A way out? But you're not even all here. Of course I'm not here. I'm dead. You have to be dead to come through the gateway. It's like you're holding something back. This isn't working. Where are we anyway? Afterlife of the gods? I call it the everyone. Afterlife of the gods. Great. So, what's the plan, boss? Not your boss, Frank. That cask. That's why you're trapped. Yeah. Wait, you made that big explosion happen, right? Could you do that again? My magic's wrong here. I feel wrong here. You want out, right? I think we all want that. We definitely do. Faye, you need to accept it. All of it. You're dead. How? How do I accept that? Simple. Focus. You're here. Be here. Be here. Értem. But what if I need to be somewhere else? Then focus on what you do need. Find your way home. Holy shit. That's it. What were you thinking of? A promise. Okay, we'll take it. Now let's get out of here. Okay. Get ready. Wait! Not a good idea. Bad idea. Ej, Frank. A hülyeség az mindig megy. Nice. Run, bitch, run! Run, bitch! Run! Mass, bitch, mass! Mass, bitch. Mindjárt Onimusa. Mindjárt kipróbáljuk az Onimusát. Te már játszod amúgy, vagy nem? Hát még nézem a streamet. Én még becsületesen nézem még ezt. Frank! Let's go, Frank! How do I know I can trust her? I'll give it back. I promise. Ja, akkor minden jó. Hogy bízhatnék meg benne? Visszadom, eskü. Ja, akkor jó. Oh. What the fuck?
Kilökte a lelkit! Jesus, milyen movementje van a nőnek. Oh my god! Hát, na. Azok movementek, genyó. Frank! Frank földobta, mi a front? Got an idea on opening that cage. Na. Come on. Kinyitotta. I got a promise to keep. Fine, but lady, that sword, it's more than you think it is. Hoppá. Megjött az új God of War-ban mindig volt az elején egy ilyen nagyobb harc a főboss-szerűséggel. Basz meg, az a Frank karakter, basz meg csak igen, kurva nagy amúgy. Ez egy kocsonya ott van mindig a képen, bazd meg. De ez zseniális amúgy. És egyszer csak bejön a Frank. Oh my god. You're scared of this sword. Why? I fear nothing. Oha. Aj, passz, mi ez a movement? Tetszik. Nagyon természetesnek tűnik. Zseniális. Holy fuck. Holy fuck. Ez taps. Hú, ez jó game lesz. Hú. Ez 40 000, ugye? Hát, ez lehet. És ott van Frank. Frankie! Remélem lesz egy sztori, amikor csak Frank-el lehet játszani. Remélem a Frankie izért tudjuk levelapolni. Igen. Fejleszteni. Geci OP a demo? Húha. Mindjárt átmegyünk, megnézzük. Igazából ennyi volt szerintem. Nagyjából, ja, nem tudom, hogy még akarnak mutatni valamit nekünk. Nem, ez a vége ma. Vége? Ha. Utána egy csomó ideig fekete képernyő van, amit nem tudom, mi nem raktak ki. Nincs ott semmi. Na jó van, hát akkor én azt mondom... Ez egy jó State of Play volt. Ez egy jó State of Play volt. Én mindig szoktam mondani, hogy a State of Play-nél nem kell ilyen első parti játékokat mutatni, inkább a third party-kat kéne időt fektetni, hogy ők tudják mutatni játékokat.
Ne, ezt távolom most, ez mindig jó volt. Ez csak az én véleményem, szóval. Nem, hogy tök jó volt. Szerintem nagyon jó volt.